Török Zsolt a vendégem, jó estét kívánok! Csak a estét kívánok! Mit szigorítanának, mind változtatnának, hogy ilyen ne fordulhasson elő? Mert hogyha a logikát nézzük, az emberséget nézzük, de a hatályban lévő összes intézkedést, rendeletet, törvényt, mit bánom én, micsoda, akkor se fordulhatott volna ez elő. Hát, hogyha a humanizmus szempontjait veszük első körben, akkor valóban nem szabadna ilyennek előfordulni a Magyarországon a 21. század Európájának a közepén, hogy a legnagyobb hőségben elzárják a vizet bizonyos település részeken, illetve egy településnek több részén. Nyakó István ma azt javasolta, hogy a katasztrófavédelmi törvénnyel is térjünk ki. Mert amikor katasztrófáról beszélünk, akkor mindenki csak árvízről vagy hóhelyzetről beszél, de hát a kánikula is egyfajta katasztrófa helyzetet tud eredményezni, és ilyenkor például az ivóvíz nélkülözhetetlen. Általában nélkülözhetetlen az ivóvíz, de például akkor meg kell nézni, hogy narancssárga riasztásnál már akkor kell mindenkinek biztosítani ezt a ivóvízhez való hozzáférésüket, vagy csak vörös riasztásnál kell biztosítani, vagy milyen módon kell eljárni. Mit kell tenni akkor, hogyha egy polgármester nem hajlandó végrehajtani a illetékes miniszter, jelen esetben a belügyminiszter kvázi utasítását, hiszen itt katasztrófa helyzetben a belügyminiszter úr tegnap előtt Nyakó István levelére válaszul, felhívta a helyi illetékes védelmi bizottság elnökét, aki kvázi utasította a polgármester urat. Tudom, hogy szó szerint nincs utasítási joga. Gondolja, hogy ez a polgármesternek az egyéni akciója volt? Én szerintem ez egy egyéni akcióként is indulhatott, de igazából itt egy pártközpontból irányított akcióról lehet beszélni, hiszen hétfőn délelőtt Nyakó István megállapodott Tósz polgármesterével, hogy megnyitja a kutakat, majd délbe leszóltak a pártközpontból valószínűleg a helyi Fideszennek, aki a polgármester úr, hogy hát azért mégse szabadna ezt Fűrjes elvtársra megoldani. Na de és mi, akkor, ebben mi a logika? És akkor két nem tudom, nem szabad engedni a szociknak, vagy inkább szenvedjenek az emberek, de ne nyissuk meg a kutakat, mert még a vége igazad lesz a szociknak. És akkor utána Péter Sándor miért szólt le? Azért, mert érezte, hogy az nemzetközi botrányt váltott ki, érezte, hogy az emberek többségének a felháborodását kiváltotta, és mint Péter Sándor lehet szeretni, vagy nem szeretni a katasztrófavédelem vezetőjeként, felügyelő minisztereként, egy olyan szakember, aki tudja, hogy mi az, amikor parancs uralmi rendszer van, és ezt jó értelemben mondom ezt a kifejezést, egy ilyen helyzetben parancsok vannak, amiket végre kell hajtani. Ezért mondom, hogy katasztrófa helyzetben összetartás van, ilyenkor azt kell megoldani, hogy mi az, ami az ember életet hogyan lehet megvédeni. Nyakó István arról beszélt, vagy Gúr Nándor valamelyik nap, hogy a hepatitis vírus az nem áll meg a kerítésnél, mert ez a település részek az egyik oldalán van a hepatitis, a másik oldalon meg nem lesz majd, vagy valamilyen fertőzés, vagy valamilyen vírus. Itt humanitárius katasztrófa tud kialakulni perceken belül, vagy órákon belül. Most ne szó szerint vegyük, de mi perceken, órákon, napokon keresztül leveleztünk és telefonálgattunk az országos tiszti főorvossal és az ő embereivel. Mindig ígérték, hogy megszólalnak, mindig ígérték, végül nem szólaltak meg, illetve kiadtak egy közleményt, hogy most már úgyis nyitják a kutakat. Nehéz helyzetben voltak ők is szerintem. Viszont nehéz helyzetben voltak. Tehát azt a közleményt ki tudom adni, hogy nagyon vigyázzunk, igyunk meg naponta legalább 3-4 liter vizet, mert a hőségben ez nem játék. Tehát itt emberek rosszul, mindegy, hogy fiatal, idős, beteg, egészséges, ez eszméletlen milyen hőség volt. Tehát ha erre van ideje és energiája és szakmaisága egy szervezetnek, hogy felhívja az emberek jogosan figyelmét arra, hogy sokat kell inni, óvakodni kell, behúzódni árnyékban, nem tudom mi, akkor mi az, hogy szakmaiságomnak egyszer csak vége, és a másik ügyben inkább nem nyilatkozom? Nem tudom, nem akarok helyi szakembereket megítélni, az viszont biztos, hogy jellemző ma Magyarországra, hogy bizonyos vezető, országos vezető pozíciókra pártkatonákat neveztek ki, és sokkal fontosabb volt a lojalitás az adott párthoz, jelen esetben a Fideszhez, mint sem, hogy a szakmaiságot vegyék figyelembe, vagy egyfajta fortélyos félelem igazgat bizonyos közigazgatási területeken is az országba, akár a minisztériumok bizonyos részeit nézzük, akár a háttérintézményeket, akár az önkormányzatokat, akár a különböző hatóságokat helyben próbálnak megfelelni a mindenkori hatalmasságnak, a helyi előjárónak, hogy egy ilyen múlt század vagy múlt század előtti időt idéző kifejezést használjak. Ez az, ami nem normális szerintem Magyarországon, ezért kell normálisan tisztázni, mit kell ilyenkor tenni. Erre tett javaslatot Nyakó István, illetve Gúr Nándor. Én változatlan azt mondom, hogy ez most is tiszta, hogy mit kell tenni. Katasztrófavédelmi törvényben nincs benne az, hogy nagy hőség idején nem zárjuk el a vizeket. Szerintem benne van egy-kettő. De nem a
Most tényleg, igen. Tehát akkor írjuk már azt is bele valamelyik... Levegőt kell venni, és... Levegőt, vagy nyilvános helyen nem köpködünk, vagy igen. Valami ilyeneket is írjunk már bele törvény. Nem, azért mindjárt, nekünk, mint ellenzéki pártnak, ugye most egyrészt fontos volt, hogy megoldjuk ezt a problémát, mert az ellenzéket mindig azzal szokták vádolni, hogy csak kritizál. Mi nem kritizáltunk, vasárnap délután Nyakó István oda ment a helyszínre, Mesterházétől egyeztetett, hogy miket kellene intézkedni az ügyben. Előkészítette ezt, levelet írt, amikor nem sikerült megoldani, akkor Pintér Sándor belügyminiszter úrhoz fordult, amikor ismételten nem sikerült, akkor újabb nyílt levélben fordult a belügyminiszterhez, és tegnap délutánra megoldott a probléma. Ma reggel Nyakó István le is nyilatkozta, hogy egyrészt köszönjük a civil szervezeteknek, akik közreműködtek, mindazoknak, akik nyomást gyakoroltak a kormányzatra, illetve a helyi hatalmasságokra, akik nem akarták megoldani ezt a problémát. Közben ugye a nyilvánosság is segítségünkre sietett, hogy azért mondom még egyszer, az MSZP nevében csak köszönetet tudunk nyilvánítani az ügyben. Miről szólt ez az egész történet? Mert én nem értem. Tehát, hogyha itt évek... Ráadásul nem pénteken kezdték el lopni a vizet, nem fizetni a vízért. Ez évek óta tartó probléma. Egyszer csak valaki gondol egyet, és azt mondja, hogy most jön az országos hőség. Most zárjuk el. Nem, a mire decemberben készült az előterjesztés, és utána júniusban szavazták meg, és most arra zárták el. Én azt hiszem, hogy az alapvető fideszes mentalitás mutat be kiválóan ez az ózdi történet. Emlékszik az éhség menetre, amikor... Hogyne. Köszöntjük a szocialista hatalom éjség menet képviselőit, és azokat az embereket, akik rég gyalogoltak 200-300 kilométert az országba, azokat nagyon nehéz volt megfogni, hogy ne menjetek oda, ne akarjatok semmi rosszat tenni, mert csak provokálni akarnak benneteket. Amikor Pécsről, Baranyából elindulva oda ment egy fideszes képviselő, és hát luxus kenyeret, meg luxus szalály, nem tudom, hogy fogalmazzak, vitt oda csak, hogy provokálni. Hát itt volt az éjség menet egyik tagja, és ő azt mondta, hogy ő, tehát nem fogadták el a... Igen. Tehát provokálom az éhező embert egy fantasztikus embert, sonkával, a szegény embert. Sonkával vagy szalonnával, és itt ült ennél az asztalnál annak az éhségmenetnek az egyik tagja, és azt mondta, hogy az életben nem látott még ilyen szép szalonnát. Tehát, hogy még ezt is megcsináljuk egy emberrel. Ez egy mentalitás, nézze, és nem azért, mert politikai ellenfeleim. De nekem több mindent, hogy ez Fidesz vagy nem. Persze. Fidesz, ilyet nem csinálok egy másik emberrel. Nem azért, mert politikai ellenfeleim a fideszesek, hanem azért, mert embertelen, amit művelnek. Hogy akinek nincs semmi, az annyit is ér. Emlékszik Lázár János kijelentésére? Hogy provokáljuk az éhség menet résztvevőit, hogy Tálai András, Mezőkövesden hólapátot visszamelósoknak, ezeknek az éhség menetelőknek, akik utána megragadják a hólapátot és hányják a havat egész este, amit kaptak érte pénzt, azt megadatták a szegényeknek. Hogy Ózdon elzárja a Fidesz a vizet a szegények elől, mert nem roma vagy nem roma van, nincs bőrszín. Itt szegénység van. Magyarország egyre nagyobb részén van szegénység. 4,3 millió ember él létminimum alatt, több mint másfél millió ember mély szegénységben. Félmillió gyerek éhezik vagy alultáplált Magyarországon, és a Fidesz ezt szó nélkül tűri, sőt, rátesz egy lapáttal, cinikusan kioktatja ezeket az embereket. Mindenkit alattvalójának tekint, a szegényekbe belerúg, legyen szó rokkantakról, Korózs Lajos beszélt erről ugye pont tegnap, rokkantakat hogyan próbálják megalázni, a szegényeket hogyan próbálják megalázni. A gyerekektől elvesznek pénzt, hiszen a gyermekétkeztetésre 2,4 milliárd forint évent óta az összeg nem emelik meg ezt. Az azt jelenti, hogy 600 millió forinttal kurtítják meg a legszegényebb gyerekeket. Ön is politikus. Amit most felsorolt, ezeken a szigorításokon, mondjuk a megváltozott munkaképességek, vagy a rokkantaknak a felülvizsgálata, és a nem tudom, hogy tehát rengeteg mindent felsorolhatnánk az elmúlt három évben, ezzel nem lehet valami eszméletlen nagy pénzeket spórolni. Tehát itt nem hajthatta a pénz spórolás, megalázás. Motiváció. Megalázni, hogy miért alázna meg a Fidesz azért, embereket, hogy megtanulják egyszer is mindenkor, hogy csak a gazdag ember az ember. De szegény nem ember, nem normális ember. Egyszer... Az nem ér annyit, amennyit a gazdag ember. El. Dehogy nem, hát a minimál béresnek a gyereke az 10.000 forintot ér, hogy az adókedvezmény szerint. Orbán Viktor gyereke meg 33.000 forintot, meg 100.000 forintot ér. Nem hát hol élünk, könyörgöm. Azt nem hiszem el, hogy a Fidesznek az a célja, hogy megalázzon embereket. Hogyha csak abból indulunk, hogy ez egy politikai párt. Hát mindenki szavazatára szükség van. Miért haragítana magára társadalmi csoportokat? Jó, és ilyen mondjuk széles csoportokat? Egy nem értelmiségi értem. Társadalmi csoport a pedagógusok csoportja. Három évig, elnézést a kifejezésért, szándékosan mondom, nem indulatból, hülyítették a pedagógusokat, sőt Hoffmann Rózsa az ő államtitkáruk, a pedagógusokat képviselő államtitkár a kormányban, azt mondta, hogy aki ilyen helyzetben béremelést akar, az ostoba vagy bohóc. Hát micsoda mentalitás ez? Hogy Pintér Sándor azt mondta a korhatár alatti rendőröknek, hogy majd kiküldöm a bohócigi államtitkáromat. Emlékszünk, de mire jó ez? Mondja meg, hát ön is politikus. Mire mert jó ez? Erőből akarnak politizálni, mert erőből akarnak
akarnak lenyomni. A trafikügy, hát 30-40 ezer családot tettek tönkre, a gazdák talpa alól kihúzták a földet. Hát mit művelnek ezek? Zavarjuk már el ezeket Istenemre. Hát komolyan mondom, nem kéne tovább tűrnünk Orbán Viktornak az uralkodását. Jövőre fogjunk össze és zavarjuk el jó messzire őket a politika közeléből, mert ez nem tűrhető. Nem az a bajom, hogy rossz politikát csinálnak, az a baj, hogy megnyomorítják a magyar népet, megalázzák a magyar népet, és csak a gazdóknak, a sajátjaiknak akarnak teret biztosítani, senki másnak nem. Nem tűrik el, hogy mi beleszóljunk a dolgaikba, hogy itt befolyásoljuk azt, hogy hogyan történik Magyarországon bármi, hogy a sajtószabadságot két lábbal tiporják, hogy a szegény embereket megalázzák, hogy a rendőröket, mindenkit megpróbálnak rendre utasítani és csicskáztatni, elnézést a kifejezésért. Ez az, amit szerintem végleg el kell felejtenünk, el kell őket zavarnunk, ez az, ami mindenkit foglalkoztat, hogy hogyan lehetne ebből a megalázhatott helyzetből kitörni. Olyan a helyzet, mint az 50-es években, hogy lehajtott fejjel közlekednek meglett férfiak és asszonyok Magyarországon, mert szégyellik, hogy más a véleményük, nem mernek véleményt mondani, más mondanak a közvéleménykutatónak és más mondanak az utcán a haverjuknak, hogyha négy szem közt tudnak beszélni, de előtte körbenéznek, hogy ugyan hallja őket valaki. Milyen világban élünk, ennek kell véget vetnünk. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Jön a híradó a nap további fontos híreivel, aztán itt lesz Bokros Lajos, majd Szelenyi Zsuzsanna, maradjanak velünk.